Mazdaznan a mindennapokban. A 2004-től 2007-ig kiadott Mazdaznan hírlevelek gyűjteménye, 2005-ös év 7. szám, részlet. A test lekopogtatása. Ha a fájdalmas testrészeket fesztelen öklökkel, laza, könnyed mozdulatokkal kopogtatjuk, akár magunkat, akár mást, akkor többet elérünk, mint a gyógyszerekkel. Dörzsöléssel, nyomogatással, húzogatással nem váltjuk ki ugyanazt a hatást, mivel azok után a vér ugyanarra a problémás helyre visszanyomul, míg kopogtatással a vér tovább vezetődik, mivel az erősebb rezgéseket vett át. Ennek következtében a megkopogtatott helyek alatt a vérkeringés fokozódik, a lerakódott savakat a kiküszöbölési szervekhez juttatja. Egyidejűleg a kopogtatással a beteg rész életereje fokozódik. Ha nem is minden, de a legrosszabb megszűnik, ha fél órán át kopogtatunk. Sőt, egy nagyon beteget is magánál lehet tartani, ha őt minduntalan lekopogtatjuk, s ezáltal a vérét mozgásban tartjuk. A fő az, hogy fesztelen öklökkel, ritmikusan és kitartóan kopogtassunk, addig ne hagyjuk abba, míg javulás nem áll be. Minél könnyebben és rugalmasabban kopogtatnak az öklök, annál nagyobb a hatás, sőt, magára a kopogtatóra nézve is, mivel izületei lazábbak lesznek. Ha a mell fáj, vagy a bal tüdőcsúcs gyulladt, addig kopogtatunk, míg megszűnik. Azután az új hegyekkel masszírozgatunk a bordák mentén, a mellcsonttól oldalirányban, s mint szilárdabban, erősebben nyomogatunk. Azonban előbb a fájdalmat el kell kopogtatni. Ha a máj nem teljesíti az ő feladatát, akkor a jobb oldalt erőteljesen lekopogtatjuk, s a megjavult vérkeringés által rendbe jön, és ismét munkaképes lesz. Az izületi fájdalmakat is elkopogtatjuk. Már több béna meggyógyult, mivel izületei addig lettek kopogtatva, míg azokban a vérkeringés rendessé vált. Még akut esetekben is, mint a láz, segít a kopogtatás. Miután egy negyed órán keresztül kopogtatunk, a láz csökken, és ha a kopogtatást másfél órán át minden negyed órában megismételjük, a láz megszűnik. Reuma, köszvény, idegzsábák is megszűnnek, ha kitartóan kopogtatunk, és nem engedjük át magunkat a gyöngeségnek, hanem az egészséget formálisan belekopogtatjuk a testbe. Az arcot hasonlóképpen kopogtatjuk, s ezáltal frissen tartjuk, épp úgy a fejünket is. A fejnek az nem árt semmit, ellenkezőleg a vérkeringés a fejben megjavul, úgyhogy a szunnyadó sejtek a fejben felélednek, amiként az néha valakivel megesik egészen önkéntelenül, hogy az illető a fejére esik, s aztán némely dolgokat tisztábban lát. Az orrszárnyakat az ujjunkkal kopogtatjuk, akkor azokban új élet támad, s a lerakódások eltűnnek. A gyermekek öntudatlanul gyakorolják magukat a kopogtatásban, sőt, egyenesen keresik az alkalmat, hogy magukat alaposan lekopogtassák, mivel pedig ők nem lettek kioktatva, hogy miként kell tudományosan kopogtatni, azért nem a megfelelő helyeken kopogtatnak, mint például a szemek fölött, az orron, szájon. Ha őket kioktatják, hogy mi a kopogtatás értelme, jelentősége, akkor ők egymást kölcsönösen, jókedvel és szeretettel lekopogtatják, és ez természetesen fejleszti őket. Ha az ilyen gyermekek a serdülés korába jutnak, akkor nem kell miattuk gondot okozni magunknak. Ők kiváló eredményeket érnek el, mivel semmitől sem riadnak vissza, önállóságukkal helytállnak, egészségüket megőrzik, s ekképpen a szívükben lakozó, örökható Isten gondolat által vannak biztosan vezetve.